nem mindennapi történet a barátságról, az összetartozásról és az önzetlen segítségről. Következik a Bandika projekt. Ez a történet tipikusan indult. Hősünket az első tavaszi napon fellökte egy autós, majd továbbhajtott. Szemtanú nincs, csak egy rommá tört motor, az úzódások, meg a szomorúság. Aztán mégis történt valami. Kedden, mire azért értem a munkából, a motoromat a cimboráim eltulajdonították, magyarul megfújták a garázsból. És ezt a gyönyörű vasat hagyták itt nekem, de addig sem adkozok motor nélkül. Utána se szemtanú, se elkövető, semmi nem volt, tehát nekem zsebbenyúlós játék lett volna. És az én fürkészfülű barátaim összeadták a pénzt, energiát nem sajnálva elvitték motoromat, és megjavították, úgyhogy ma megyek a motoromért, Lajos Mizsek kisebb ünnepség keretében kapom vissza a kis bandikámat, meg visszak, hogy adjam ezt a gyönyörű bicajt. Így lett az egyszerű történetből egy igazi mese, a Bandika projekt. Szeretnék köszönetet mondani mindenkinek, aki részt vett a Bandika projektbe. Nem semmi, amit alkottatok, gyerekek, le a kalappal, nagyon büszke vagyok rátok. Mert hogy a csapat az első szóra segített. Munkával, pénzzel, szervezéssel. Ismerem nagyon jól az elmúlt egy év gazdasági helyzetét. Magyarország nem áll fényesen, így az emberek sem. Tisztában vagyok vele, hogy mindenki a végső tartalékait éli fel, és nem egyszerű ilyenkor kérni. De hát ezért vannak a barátok. Az M1800 Rider tagjainak hála, Bandika 3 hét alatt újra harcra kész lett. Átadnám akkor Béla neked a Bandika projekt végeredményét, őt, az érvényes forgalmit, a motorkulcsot, a motor telitankolva, és hogy... Úgyis estem erre azt köszönöm. Amikor én elestem és elvitték a motoromat, én akkor kísírtam magam, őszintén megmondom. Lehet ez nem férfias tényező, de hát ez így alakult. A napszeg nem hülyeségből van rajta most se. Átveznék a dolgokat. Örülök, hogy sikerül egy ilyen csapatban motoroznunk, örülök, hogy egy ilyen hosszú tél után megint együtt tudtunk maradni, nem hullott szét a csapat, itt vagyunk ennyien.